erőszakolt meg Las Vegasban még 2009-ben. A négyszeres aranylabdás focista Cristiano Ronaldo a német Der Spiegel magazin szerint 2009-ben szexuális erőszakot követett el. A német magazin birtokába jutott dokumentumok szerint Ronaldo egy átmulatott éjszaka után 2009 nyarán erőszakolt meg egy 20 év körüli fiatal lányt Las Vegas-i szállodai luxus lakosztályában. 2010-ben peren kívül egyeztek meg, a nő a hallgatásért cserében nem kevesebb, mint $375 000, vagyis csaknem 110 millió forintot kapott. Az egyezségben arra is kitértek, hogy a lány minden papíralapú vagy elektronikus bizonyítékot megsemmisít. A nő kérése csak annyi volt, hogy ha szeretne, akkor levelet írhasson a focistának. 6 oldalban később össze is foglalta, hogy mi történt. A támadást is részletezve azt írta, mögém ugrottál hátulról, miközben a nyakadban lógott a fehér rózsafüzér. A portugál sztár ügyvédje cáfolta ezeket a híreket, és biztosította a sajtót, hogy jogi úton fogják rendezni, ha valótlanságot állítanak ügyfeléről a bulvárlapok. Ehető vízlabdák